Sziasztok! Biztos hallottátok már, hogy a kormány fizetőssé akarja tenni az egész M0-ás körgyűrű használatát, ami nem csak autós üldözés, hanem városlakó mérgezés is egyben. A Párbeszéd Zöldek ezért petíciót indít, amit itt tudtok aláírni, mert szerintünk a városnak élhetőnek, jól közlekedhetőnek és tiszta levegőjűnek kell lennie. A probléma gyökere az, hogy az elmúlt 10 évben Budapesten és Pest megyében közel 400 ezerrel több autót vettek használatba, és heroikus küzdelmet folytat a főváros vezetése Karácsony Gergely az élen egy élhető, jól közlekedhető zöld városért. Az adatok azt mutatják, hogy sikerült legalább minimálisan csökkenteni a dugók számát, ezzel sikerült javítani a levegőminőséget, ami talán az egyik legfontosabb mérőszáma a városi életminőségnek. A kormány viszont a legkevésbé sem támogatja ezeket a budapesti törekvéseket, úgy tűnik, mintha minden ilyen közlekedés fejlesztést gáncsolni akarna, nem járul hozzá a fővárosi közösségi közlekedési fejlesztésekhez, sőt, ami az ő hatáskörében van, a H6-os, H7-es hévnek a tervezett fejlesztése, vagy éppen az elővárosi vasutak fejlesztése, azokat szépen lehúzta a listájáról. Ez Budapesten nagyon komoly károkat okoz, és tulajdonképpen a város minden részében, minden kerületében érezni ennek a káros hatásait. Ha jól tudom, Ricsi, ez nálatok sincs másképp. Hát egyáltalán nincsen, pláne úgy, hogy Újbudán azért az M1-nek és az M7-esnek a bekötője is megtalálható, tehát elég nagy autós forgalom megy rajtunk keresztül. De szerintem az fontos, Bence, elmondanunk, hogy nem autósok ellen vagyunk, nem azt gondoljuk még mi zöldek sem, hogy akkor holnaptól ne legyenek autók. Tehát ott van például mondjuk egy 2-3 gyerekes család, biztos, hogy van rengeteg foglalkozás, zongoraóra, orvoshoz kell menni, nem egyszerre járnak a szülők dolgozni, sportolni viszik a gyerekeket, külön órára viszik a gyerekeket, tehát az élet szervezéséhez egy kocsi tök hasznos lehet. De azt pontosan látjuk, hogy ez a fajta terhelés, ami a városon van, ez túl nagy, és szeretnénk, hogyha a városokon belül inkább a gyalogos közlekedés, vagy a mikromobilitási eszközök használata kerülne előtérbe. Ez persze az is kell, hogy meg tudjon valósulni sok helyen, és Újbudán ebben szerintem jól állunk, hogy hazabeszéljek, a 15 perces város. A 15 perces város azt jelenti, hogy tulajdonképpen a lakóhelyünkhöz közel, sétatávolságban, 15 percen belül elérhetőek a legfontosabb szolgáltatások, a bolt, a ruhabolt, az egészségügyi ellátórendszer, a kultúra, a szórakozás, a parkok. A tömegközlekedés, hát ugye. Az a helyzet, hogy a kormány szemforgató és hazug, hogy folyamatosan a budapesti dugókról beszél, de közben például az M0-ás fizetősi tételével ő akar baromi sok autót ráereszteni a budapesti közlekedésre. Éppen ezért írjátok alá ti és a zöldek, a Párbeszéd Zöldek petícióját itt alattunk, amelyben követeljük azt, hogy díjmentes legyen az M0-ás, pontosan azért, hogy levegyük a terhet a budapesti közlekedésről. Egyúttal támogassatok minket abban is, abban a követelésünkben, hogy Lázár János vegye vissza a fejlesztések listájára a legfontosabb budapesti fejlesztéseket, mert teljesen abszurd az, hogy miközben közlekedési nehézségeket okoz a kormány a fővárosban, ezen közben minden fejlesztési forrást elvon a budapestiektől. Mi valamennyien azt gondolom, hogy egy zöldebb jövőben, zöldebb és élhetőbb városokban és fenntarthatóbb Magyarországban hiszünk, úgyhogy biztatnálak titeket, hogy támogassatok minket ebben a törekvésünkben, és még egyszer írjátok alá petíciónkat.